lába lenne. A lába volt fölakadva ebbe a kis ilyenbe. Ebbe volt beleakadva a lába, azért nem tudott menni. Őszintén világosabbra kéne menni, nem látok itt a sötétben. Látod, ez elképesztően. Csak abszolút adját veszem, hogy lássuk, hogy hol a kutya. Gyakorlatilag nekem nem mondta, hogy tudod, hogy hol a kutya. Mert én sem tudom, hogy melyik a kutya ebből. De hogy hol lehet például ennek a kutyának a lába, vagy valami. Ja, az Fogalmam egyik. nincsen. Itt én is már most felfedeztem, hogy ez az egyik lába. Igen, mert Mert az mozog. De nem régiben ez még nem volt ilyen egyértelmű. És akkor kaptunk feladatot. Legalább nem unatkozik. Ja. Stick, majd kivisszük azokat a... Én majd a szamba. Nem folytóval viszem. Milyen aranyos pedig. Na melyik kutyákat akarjátok kivinni? Szambát. Remény.